Mi történik, ha a városépítést időre kell játszani? Nem lehet tervezgetni, nem lehet szépítgetni, csak nyomni, amíg a pénz és az idő, na meg a kereslet engedi. Ez itt a 30 perces kihívás, ahol egyetlen célom van. Hány lakosig tudok eljutni fél óra alatt a City Skylines 2-ben? 5000-ig? 10.000-ig? Netán tovább is? Mindent bevetek, tömeges zónázás, változatos, néha össze nem illő stílusok, gyorsan lerakható középületek, és a végén lehet, hogy még egy kis káosz is jön. Nincs újrakezdés, nincs visszalépés, csak a stopper ketyeg. Induljon a verseny a várossal és az idővel. Kezdjük akkor ezt a 30 perces kihívást. Még ide állítom a kezdőpontba a térképet, és akkor most indulhat is a 30 perc. A cél az, hogy minél nagyobb lakosságszámot elérni ez idő alatt. Ugye fél óra áll rendelkezésre, ami azt fogja jelenteni, hogy ennyi idő alatt kell nekünk minél több embert ide összegyűjteni. Amikor normálban játszok ezzel a játékkal, akkor ez körülbelül 5000 lakos szokott lenni, amit sikerül összegyűjteni. Most, hogyha sikerül elérni a 10.000 lakost, akkor azt gondolom, hogy már elégedett lehetek, de majd meglátjuk, mert még tényleg én sem csináltam ilyen típusú kihívást. Sem a City Skylines első, sem pedig a City Skylines második részében. És azért próbálom úgy megteremteni a feltételeket, hogy ne legyen ez a város teljesen élhetetlen. Az alapvető dolgokat, mint víz, aminél most szerintem a mélységi vízpumpa építése a legegyszerűbb, és szennyvíz, azt már is meg fogom oldani. Ja persze, mert ide kell beépíteni neki az utat, és még mindig nem jó, na most lesz jó. Csak persze a hálózathoz még így sem kapcsolódik a víz. Tök jó, hogy itt már rögtön az elején szenved az ember, de nem baj, megoldjuk, mert mindent is megoldunk, ahogy szoktam mondani, még a szennyvizet kéne megoldani. Merre is folyik ez? Itt erre. Szennyvíznek szerencsére nem kell út, ennek a szennyvíztisztító, akármicsodának, most már ez megoldódott, és próbálom akkor ezt a rácsos építkezést előnyben részesíteni, mert ezáltal lehet minél hatékonyabban építkezni. Nem azt mondom, hogy ez mindig tökéletesen működik, mert mint ahogy a most is látjuk, néha megbicsaklik a dolog. Nyugodtan különböző típusú épületeket lehet fölépíteni, például egy kis Dragon Gate-et is ide beletoltunk ebbe a dologba, de az lenne a lényeg, hogy minél előbb érjük el az első szintet, hogy utána tudjunk építkezni. Megnézem, merről fúj a szél, errefele fúj a szél, tehát akkor a gyárakat ide lehet majd telepíteni hosszú tömött sorban, és nyilván kelleni fog majd egy olyan út, ami összeköti a kettőt egymással, vagyis egy szélesebb út, abszolút a sakktábla-szerű építkezést fogom itt előnyben részesíteni. Nincsen idő igazából másra, hogyha el akarom érni ezt a 10.000 lakost. Hát igen, itt ezt a mélységi vízbázist, ezt el fogom szennyezni, de majd lehet, hogy teszek oda valami geotermikus erőművet, vagy valami mást, hogy azért valamennyire hasznosítani tudjuk ezt. Van még elég mélységi vízbázisunk, rögtön elértük az első szintet, amely 150 000 pénzt jelent. Normál fokozatban egyébként ez csak 25 000 pénzt szokott jelenteni, úgyhogy ez látszik, hogy mennyivel könnyebb
azt mondom, hogy az easy fokozat az jelentősen könnyebb, mint a normál fokozat. És akkor még hard fokozatunk nincsen, és nem tudom, hogy eleve adósságból indulunk, azt hiszem talán a SimCity-ben úgy volt annó, hogy eleve adósságból indultunk. Most már lehet sorházakat is építeni, ezzel sem fogok nagyon vacakolni, hanem építem, amit tudok. Ugye ennek a kihívásnak az is az érdekessége, hogy nem csak a pénzzel van a kihívás, illetve az idővel. A pénzzel talán ebben az easy fokozaton kevésbé, hanem azzal is, hogy a kereslet az mennyi. Most például abszolút el is fogyott, nem baj, akkor építsünk különböző középületeket, mert például hulladékfeldolgozót, illetve szeméttelepet már lehet építeni. Szeméttelepet ide le is rakom, legyen jó, nagy, masszív, hogy sokáig ne legyen vele gondom. Jóval olcsóbb alternatíva, mint az újrafeldolgozó központ, viszont jobban szennyező. Közben pedig már átléptük az 500 lakost, viszont keresletünk meg semmi, nem baj. Építkezzünk tovább, amíg lehet. Úgy látom, hogy egyelőre még temető sem kell, orvosi rendelő pedig még kevésbé. Viszont jön vissza a kereslet, ez nagyon jó. Próbálom az elején ezt egységesen tolni, mondjuk egy ilyen amerikai stílussal, de aztán lehet, hogy majd mindenféle is lesz benne. Egy idő után már úgyis, ahol éri az ember, ott fog majd építkezni. Én egyébként így még nem építkeztem, hogy a sorházakat így raktam le egymással szemben. Hoppá, közben már túl is terjeszkedtük magunkat. Szóval eddig még nem építkeztem úgy, hogy a sorházakat tömegesen raktam le egy-egy parcellába, de úgy látom, hogy egyébként a dolog az működik így is. Jó, közben van 5 development pointunk, normál fokozatban ez egyébként csak egy development point lenne, ezért mondtam, hogy több szempontból könnyebb, mint a normál fokozat, a könnyű fokozat. Jöhet egy gázerőmű, mert szerintem majd a gázerőművel fogom megteremteni hosszabb távon a városnak az energiaellátását, és így gyakorlatilag mindent próbálok kioldani, és sietni is kell. Nem érünk rá gatyázni. 1150 lakos, messze még a 10 000. Mindenfajta jöhet waterfront housing is, illetve azt hiszem, hogy majd kis kelet-európai sztájlt is beviszünk, így gyakorlatilag tényleg nem a szépségről szól, hanem az, hogy minél többet tudjunk megépíteni. Jó van, ez most már így marad, 91 fok, nem érdekes. És akkor játszunk nagyban. Így gyorsan ki is lehet ezt az egészet parcellázni. Itt még ezt behúzom, hogy ne legyen olyan retek ronda. Ugye ennek a kihívásnak az is a lényege lenne, hogy minél több mindent lehessen egyszerre kitölteni, tehát minél jobban ki lehessen tölteni a különböző zónákat. Most megtetszett ez a kelet-európai stílus, közben kapjuk az újabb signature buildingeket is. Ezt egyébként nem lenne hülyeség megépíteni, mert járnak development pointokkal, pontosabban tapasztalati pontokkal, amiket majd a szintlépésnél, harmadik szint, már át lehet majd cserélni development pointokra. Nézzük meg az oktatásba.
Mi itt a helyzet? 84-en már jogosultak általános iskolára, tök jó, hogy ez a parcella itt üresen maradt, ide akkor szépen egybe be fogom tenni a különböző közintézményeket, 2100 a profitunk, és akkor így lehet majd erről gondolkodni. A UK-nek, vagyis a brit stílusnak a signature buildingjei elég korán elérhetőek, kevés feltételt kell teljesíteni. Menjünk tovább, nyomjuk, ahogy tudjuk. Az jó lenne egyébként, hogyha szintekre is rá lehetne szűrni. 20 perc már eltelt, és még nem tartunk 2000 lakosnál, héloka. Mediterrán épületeket talán nem fogok ide építeni, nem baj, hogy megettük a keresletet, mert majd úgyis ez vissza fog jönni. Különösen, hogyha a tűzoltóság mellé még egy rendőrséget is fölhúzok, vagyis csak fölhúznék, hogyha elférne, de ide pont el fog férni, nem baj, hogy nincsenek egybe. És akkor toljuk, van 9 development pointunk, azt ki is tudjuk használni. Közben folyamatosan elérhetővé válnak a leisure venues-nek és az épületei, ja, parkoló, és pont lemaradtam a parkolóról, pont nem volt elég a development point, nem baj, a 4. szintet úgyis mindjárt elérjük. Most már akkor lehet, hogy maradnék ennél, bár a kelet-európai medium rezidentálokhoz képest az észak-amerikaiak szerintem nagyobbak, több emberkét tudnak befogadni, és ez is mindenképpen egy fontos szempont lesz, hogy mekkora kapacitással rendelkeznek majd a lakóépületek. Ezt a grides építkezést nekem még szokni kell, pedig anno a SimCity 5-ben is volt ilyen. Nem baj, akkor most így szépen lerakjuk ezeket a zónákat, de úgy látom, hogy közben már az egészségügy, illetve a temetkezés az, ami fontos lesz. Temető, ide, egészségügy pedig Modern Medical Clinic, az ide, 4. szint, 600 000 pénz, 2500 lakos, 18 perc van még hátra. Most kell akkor a gyárakat megtolni, és már lehet irodákat is építeni. Irodák, mondjuk így ide, nyugodtan jöhet a Southwest is, ide pedig akkor a kisebb méretű kammersálok, majd amikor kell. Ez a hosszú csék itt azt jelenti, hogy most a low density, illetve a low rent housingokra van igény, és ebből van ugye a francia típusú, meg a kelet-európai típusú még, illetve van még kínai típusú, és jóval rakjuk le mind a hármat, és most pedig a medium rezidentálok azok, amik kellenek nekünk, ne töltsük az időt, hanem csak gyorsan csináljuk meg, már többet fogyasztunk energiából, mint amennyi rendelkezésünkre áll, jöhet ide akkor egy gázerőmű, szépen ezt bekötjük, és innentől kezdve meg fog oldódni nem csak az áramellátásnak a problémája, hanem elvileg az anyagi problémánk is, csak még előbb ezt össze kell kötni. Oké, most minden mackó sajt, és már 8000 a profitunk
és még van 2 milliónk. Jó, nyilván azért is, mert hogy nagyon megtolja a játék az egyes szintek elérésével a megkapható pénzünket. Oké, és itt egyetlen egy ilyen kapu van, amin keresztül be lehet jönni, ebből őrületes, bődületes probléma lesz akkor, hogyha már ezek többen lesznek, legalább még egyet húzzunk be. Ide. Van egyébként olyan típusú CS kihívás is, amikor csak egyetlen egy bejárata lehet a városnak, egyetlen egy úttal kapcsolódhat az autópályához. Hát lehet, hogy majd egyszer azt is meg fogom csinálni, de most még egyelőre jó nekem ez a lakosság számos történet. Ide lehet építeni egy lehajtót, felhajtót, és akkor innentől kezdve már 2 helyen is be tudnak majd jönni. Most egyébként 60-ban voltam a múlt héten, nem csak azért érdekes ez, vizsgáztattunk, mert hogy közben építem a lehajtót, a városnak az ötletét, illetve a város nevének az ötletét Spimmer City-nek is ez adta. Spimmer a spring és a summer összevonásából, de egyébként az egyik kislány a portfólió bemutatása során, mert vizsgáztatni voltam 60-ban, egy ilyen céget mutatott be, ahol a Spimmer mint márkanév szerepelt, és akkor arra gondoltam, hogy a magamévá teszem ezt, az elnevezést, de 60 abból a szempontból is érdekes, hogy 2 részre oszlik, Ó60 és Új60, egyébként mindent megtudtam kb. A városról, hát egy vidéki iskolában gondolhatjátok, vidéki városi iskola, 60 nem egy nagy, 20 000 lakosú. Meglepett egyébként, hogy Jászberényben is többen élnek, ott 25 000-en laknak, de 60 ugye vasúti csomópont, tehát ebből a szempontból fontos város a térségben, szóval mindent megtudtam, ami a várossal kapcsolatos, illetve a környékén, például nem tudtam, hogy ja, ezt ide nem építjük, mert ebből csúnya megbetegedés lesz, szóval például nem tudtam azt, hogy létezik ilyen nevű település, hogy Apt, most ezt is megtudhattam. És az a lényeg, hogy 2 részre tevődik a város, közben 5. szint, Ó60 és Új60, és Ó60-t és Új60-t csak egyetlen egy út köti össze egymással, ami jellemzően rendszeresen bedugul, úgyhogy a 60-i példából okulva én most húztam ide be egy másik utat, és úgy tűnik, hogy már el is kezdték ezt használni, még akkor is, hogyha egy picikét lassabb, ezt majd lehet highway-ra fejleszteni. Igazából fel is lehet ezt fejleszteni, igen, van ilyen 4 lane 2 highway, és akkor innentől kezdve, drága gyermekeim, fogtok tudni erre is jönni, és hát ha azáltal, hogy tudjátok nyomni a gázt, már sokkal gyorsabban fogtok idejönni, illetve ezt is választjátok majd. Hát igen, majd ezt is meg kell oldani. Na, mi itt a gond, gyerekek? Senki nem foglalta el még a munkahelyét, az itt a gond. Közben lehet viszont már parkokat építeni, ebből tegyünk le ötletszerűen egy jó párat, igazából nyugodtan a nagyobb parkok is jöhetnek, sőt a Leisure Venues-nek is vannak nagyon jó kis parkjai, például ez a Color Plaza, illetve van ez a Dockyard Lunch Park. Most semmit nem mutatok meg, majd a végén elgyönyörködünk a városban, de 11 percem van összesen, és még csak 6000 lakosnál tartunk, meg lehet, hogy sikerülni fog, de nem tudom. Hú, közben ezt itt jó beépítettem, nem baj, erre fog fújni a szél. Itt még esetleg egy utacska. Jó, ezt hagyjuk. Ez nem fog működni, itt ez így fog működni.
akkor így, és ide lehet akkor hosszú tömött sorokba letenni a gyárakat. Kemény kis ipari üzem leszünk mi itten. Az általános iskolai oktatással úgy nagyjából rendben vagyunk, 600-an járhatnának a suliba, és még csak 351 a tényleges tanulószám, viszont a későbbiekre gondolva kibővítem egy kicsit ezt az iskolát, és akkor legalább majd ezzel sem kell foglalkozni, most addig meg lehet tenni, amíg nincsen kereslet. High Density Residentál kell nektek, ami a Low Rent Housingokat jelenti, így első körben, illetve szerintem most már jó lenne csapatni valami buszközlekedést is. Nem fogok villamost húzni, mert az időigényes. Tehát most a buszok azok, amikkel hatékonyan meg lehet oldani majd a város közlekedését, de az is igaz, hogy a CS2-ben bonyolultabb a buszhálózat megépítése, mint a CS1-ben, mert itt előre le kell rakni ezeket a megállókat. Én mai napig sokkal jobban szeretem a CS1-es megoldást, ahol gyakorlatilag csak elkezdett húzni a buszvonalat, és nem kell külön megállókat építeni. Nem baj, akkor majd a lehető legegyszerűbben gondolkodunk erről a dologról, és így húzom meg majd a különböző buszvonalakat. És majd taxit is kell nekik csinálni, azt el ne felejtsem. 9 perc van, jó rég. Gyorsan eltelik. Nem gondoltam, hogy a fél óra az csak ennyi. De most már húzom meg a buszvonalat, amely egy picit segíteni fog a közlekedésen. De elég jól dinamikusan növekszünk, szerencsére. Jöhetnek még a kommunista kockaházak. Vagyis a kínai medium rezidentálok. A Kamersát meg úgy láttam, hogy jó előre leraktam, úgyhogy azzal nem lesz probléma. Itt komoly forgalmi dugók, vicces, mert hiába van 2 bejárat, akkor is ez megmutatkozik, viszont taxi, az jöhet, talán ezekkel így gyorsabban tudjuk ezt kiszolgálni, illetve a parkolók, azok nagyon fontosak lesznek most már, valamint most már posta is elérhető, és minden egyéb jóság, mint például az internettó. Nézzük, hogyan állunk most. 38 000, a pénzünk 19 development point. 6. szint. Azt nem lehet mondani, hogy nem haladnánk hatékonyan. Azért a villamost azt kioldom, mert ez a későbbiekben majd elengedhetetlen lesz a közlekedéshez. Most nyilván nem fogok villamost építeni, mert csak az időt veszteném vele. És el is fogyott a development pointunk, 3 maradt összesen. Nézzük akkor, hogy milyen új épületek vannak. Lehet nagyobb épületeket is építeni. Csak még meg kell találni neki a megfelelő helyet. Tudtam, hogy nem fog elférni, nem baj, kis uszotka. Ja, meg vannak ezek a leisure venues-os épületek, de leisure venues az csak egyszer megépíthető, illetve ez nem, ez a mászófal ez többször is, viszont ami nekem fontosabb, az a parkoló, legyünk itt is hatékonyak, a nagyméretű parkolók lesznek, itt jók, közben már 9000-nél vagyunk, tehát ez a 10 000 ez valószínűleg meg lesz. Chinese block. És még irodák. És van itt még nekünk egy ilyen is, tudunk farmokat is fölhúzni, de lehet, hogy most nem tölteném az időt farmokkal, hanem maradjunk csak a jó kis feldolgozóiparnál. Aztán majd itt ezt meg lehet oldani. Következő rész, hogyan
javítsunk ki egy elrontott várost, egy speedrun várost. Ez itt nagyon brutál. Tehát ez itt masszív dugó lett. Nem tudom, hogyha kibővítem, akkor esetleg jobbat tudok tenni, vagy lehet olyat csinálni, mivel úgyis csak befelé jönnek a városból, hogy megcsinálom azt az aljasságot, hogy csak befelé jöhessenek. Innentől kezdve mindegyik megfordul, és akkor így fognak bezúdulni. Hát ez se jobb, de akkor itt kibővítem mondjuk egy 7 sávossá. Na, emellett akar lakni valaki? A UK házak még nem épültek meg, mi a gondotok? Az, hogy egyébként még középiskolánk sincsen, és viszont az kéne. Itt van ez a jó kis kelet-európai középiskola, rögtön minden karácsonyfa díszt meg is lehet hozzá építeni. Pénzünk az 2.500.000, ezzel nem panaszkodok, és elértük a 10.000 lakost. Van még 5 perc, akkor innentől kezdve már tulajdonképpen minden lakos ajándék, de tényleg kíváncsi vagyok, hogy mennyit lehet elérni, 12.000-et, 15.000-et. Itt nyilván ezt már a kereslet fogja meghatározni, hiszen hogyha nincsen kereslet, akkor nem tudunk olyan dinamikusan növekedni, le is lassult most a növekedés, ez azért látszik. Ez itt elég brutál. Úristen! Ezt itt muszáj lesz rendbe tenni, aztán lehet, hogy ugyanennyi időt fogok majd azzal tölteni, hogy a közlekedést rendesen megoldjam. Jó, tovább nem fogom ezt faragni, de azért valamennyire el kell, hogy menjenek, mert másképpen ez nem fog működni. Itt van ez a brutál nagy parkoló, hova tegyem ezt le? Mondjuk ide. Mindenki örül a parkolónak. Ez azért jó ebből a szempontból, meg Calidzsot is lehet építeni. A francia Calidzs az azért jó, mert pici helyen elfér. Innentől kezdve még műveltek is lesznek a lakosaink. Na jó, próbáljuk meg a 15.000-et elérni. De a kereslet nem engedi, ez a bajunk. Pénzünk az van rendesen. Ami esetleg még kéne, itt mondjuk jelzik, a postaszolgáltatás. Oké, ez itt úgyse épült be. Akkor ide szépen elszóroljuk a mailboxokat. Ami egyébként engem egy kicsit meglepett, amikor először találkoztam a posta szolgáltatással a City Skylines 2-ben, hogy a gyárak is jó néven veszik, hogyha a közelükben van posta. És még akkor gyorsan az internettót is meg fogom oldani. Itt van ez a nagy Telekom Tower, szerintem nem éri meg ezzel vacakolni, rakjuk le gyorsan a nagyobbat. Van jó pár signature building is, amit már le lehet rakni. Többek között ez a jó kis szennyező kémiai üzem, és 2 perc maradt hátra, és mindjárt a 7. szinten vagyunk. Még nem érhetőek el a legnagyobb high density rezidentálok, de a low rent housingok is high density rezidentálnak számítanak. Oké, kelet-európai office, csak közben már zsibbad a kezem. A sok és elég gyors ütemű kattintástól. Ez nem kifogás. Hova tudok én nektek még beépíteni, akár ilyen baseball center, Sports Hubs Pavilion. Ezt eddig nem is láttam, pedig volt egy tartalmam, ami kifejezetten a Leisure Venues mutatta be, 7. szint, 1.050.000 pénz, és van 9 új development point, és maradt 1,5 perc, már annyi se. És teljesen elfogyott a kereslet mindenre is.
kimaxoljuk a dolgokat. Itt kérem szépen. Igazából mindegy, mert hiába van 1 perc, kereslet az semmire nincsen. Az Industries-nál még ugye az is probléma, hogy nincsen elegendő képzett munkás. Azért, mert hogy kellene még általános iskola. Jó, akkor ebből többet is lerakok. És akkor majd meglátjuk. De úgy tűnik, hogy most 13 000 lakosnál vagyunk. Folyamatosan pörög fölfele a számláló. De a 15 000 az már nem lesz meg. Viszont az előzetes várakozásokhoz képest, hogy érjük el a 10 000 lakost, ezt mindenképpen sikerült teljesíteni. Több mint 3 000-rel sikerült ráverni a 10 000 lakosra. És le is járt az idő, és akkor most megállítjuk a játékot, és megnézzük, hogy mit alkottunk. Szerintem nem lett olyan borzalmasan ronda, mint ahogyan én erre eredetileg számítottam, de az is igaz, hogy sok helyen még nem épültek be ezek a zónák. Itt a kínai zónák azok nagyon jól befoglalták a teret. Itt látható kicsi kelet-európai épület, sok mindent itt sem építettem egyébként. Itt vannak a Dragon Gate-nek az épületei. Van egyetlen egy buszvonalunk, abból biztos, hogy kelleni fog majd még egy. Itt iszonyat forgalmi problémák vannak, az látszik, és itt pedig a gyárnegyed, hát ez brutálisan nagy, tehát ez innentől kezdve egészen idáig fog terjeszkedni, de nem mondanám azt, hogy nyomasztó lenne, inkább ez a SimCity-s életérzés, ami nekem így megragad ebből. Egyetemet még nem építettem, és villamost sem építettem, de 13.341 lakosig sikerült eljutni 30 perc alatt, 2.554.259 pénzig, 35 000-es, 36 000-es növekményig és a 7. szintig. Még városházát sem építettem, pedig már azt is lehetne, illetve rengeteg signature buildinget. Úgy tűnik, hogy akkor a 30 perc alatt nagyjából tényleg a duplája reális annak, vagy valamivel kicsit több, mint a duplája, mint amit úgynevezett szép építkezéssel el tudnál érni. Viszont vannak olyan dolgok ebben a városban, például mondjuk ez a tömeges sorház lerakás, amiről nem is gondoltam volna, hogy jól tudnak kinézni, és mégis. Az biztos, hogy brutál forgalmi problémák keletkeztek, tehát azt majd valahogyan orvosolni kell. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Igazából azért is készítettem most egy ilyenfajta tartalmat, mert folytatni fogom a másik 3 várost, Cocktail City-t, King's Cross-t és Sunnydale-t is, de úgy gondoltam, hogy kell nekem még ihlet, amire újra el tudom ezt kezdeni, és most úgy voltam vele, hogy akkor csináljunk valami más műfajt. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek. Ha kedvetek van, próbáljátok ki ti is ezt a félórás kihívást, és írjátok meg kommentben akkor, hogy meddig sikerült eljutni, valamint azt is szívesen veszem, hogyha megírjátok kommentben, hogy egy legközelebbi félórás City Skylines-os videó
alatt milyen kihívást teljesítsünk, illetve mi az, amit megnézzünk. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert még tovább izgalmas tartalmak jönnek, köztük a szerdai szimulációkban egy új játékot fogok bemutatni, amely legalább ilyen izgalmas lesz, mint ez a mostani City Skylines 2 kihívás. Legyen szép napotok, jó játékot!